Hosszú évek óta tartó várakozás után végre elérkezett a pillanat, amelyről a rajongók már szinte lemondtak. Az Escape from Tarkov teljes kiadása hamarosan megjelenik. Ez a hír nem csak a játékos közösséget lepte meg, hanem a játékipar egészét is, hiszen kevesen hitték volna, hogy valaha is elkészül a régóta ígért változat. A projekt eredetileg még a 2000-es évek végén indult el, majd az elmúlt évtizedben folyamatosan formálódott, sokszor csak zárt tesztekben vagy Early Access formájában volt elérhető. Most viszont úgy tűnik, hogy a hosszú út végére érünk, méghozzá nem sokára, november 15-én. Az Escape from Tarkov az elmúlt években egyfajta legendává vált a túlélő lövöldék világában. A realizmusra törekvő mechanikái, a fegyverek részletgazdag kidolgozása és a folyamatos veszélyérzet sok játékos számára egyedülálló élményt nyújtott. Azonban a játék mindig is félkésznek érződött, rengeteg hibával és optimalizációs problémával, amit a közösség türelemmel viselt, hiszen mindenki bízott abban, hogy egyszer eljön a nagy nap. Most pedig úgy tűnik, valóban közeleg a pillanat, amikor a Tarkov kilép a félkész státuszból és teljes értékű játékként áll a világ elé. Sokan találgatják, miért éppen most történik mindez. Az egyik magyarázat az lehet, hogy a fejlesztők egyszerűen kifutottak az időből. Az utóbbi években több olyan játék is megjelent, amely a Tarkov receptjét próbálta saját köntösben továbbvinni. Gondoljunk csak a Call of Duty DMZ módjára vagy a Warzone különböző extrakciós játékelemeire. De ott van a The Cycle és számos kisebb projekt is, amelyek mind igyekeztek kihasítani maguknak egy szeletet ebből a tortából. A Battlestate Games számára létfontosságú volt, hogy ne veszítse el az úttörő szerepét, és talán éppen ezért kellett most nagyot lépniük. A teljes megjelenés bejelentése így egyszerre szól a rajongóknak és a konkurenciának is. Másrészt az is elképzelhető, hogy a stúdió mostanra jutott el oda, hogy technikailag és tartalmilag is készen áll egy stabil verzió kiadására. Az elmúlt évek frissítései nem csak új tartalmat hoztak, hanem fokozatosan csiszolták is a játékmenetet. A játékosok által visszajelzett hibák és hiányosságok szép lassan beépültek a fejlesztési folyamatba. Most pedig úgy tűnik, hogy minden készen áll ahhoz, hogy az Escape from Tarkov kilépjen a végtelen béta állapotból. A teljes megjelenés azt is jelenti, hogy a játék végre szélesebb közönséghez juthat el. A Steamre való érkezés például hatalmas mérföldkő, hiszen eddig a Tarkov csak a fejlesztők saját launcherén keresztül volt elérhető. Ez sok játékost eltántorított, most viszont kinyílik az ajtó egy jóval nagyobb közösség felé. Ez új lendületet adhat a játéknak és a versenynek is. Az is érdekes kérdés, hogy mindez milyen hatással lesz a piacra. Az extrakciós lövöldék műfaja mostanra külön kategóriává nőtte ki magát, és bár sok cím próbálkozott, kevesen tudtak igazán maradandót alkotni. A Tarkov neve azonban még mindig erős, és a veterán rajongók mellett rengeteg új játékos is kíváncsi lehet arra, mit tud a teljes kiadás. Ez akár újra visszaadhatja a Battlestate Games kezébe az irányítást a műfajban, de persze a sikerhez komoly támogatásra, stabil szerverekre és folyamatos tartalombővítésre is szükség lesz. Az viszont biztos, hogy a bejelentés önmagában is történelmi pillanat. Olyasmi, amiről évek múlva is emlegetni fogják, hogy mennyi ideig tartott, mire valóra vált. Kevés játék van, amely ilyen hosszú utat járt be a kezdetektől a teljes megjelenésig, és kevés közösség volt képes ennyi éven át kitartani a remény mellett. Most végre megérkezik a jutalom, egy olyan játék formájában, amely egy évtizeden át foglalkoztatta a rajongókat. Ha tetszett ez a videó, nyomj egy lájkot és iratkozz fel a csatornára, hogy ne maradj le a következő tartalmakról sem. Írd meg kommentbe, hogy szerinted jó döntés volt-e ennyi év után kiadni a teljes Tarkovot, vagy már késő. Arra is kíváncsiak vagyunk, hogy kipróbálod-e a játékot most, hogy végre megjelenik, és szerinted képes lesz-e visszaszerezni az extrakciós lövöldék trónját.